Elgondolkodtál már azon, hogy mit látnánk, ha bekukkanthatnánk az első karácsony idejébe? Ha megtehetnénk, gondolom a történet a mennyországban kezdődne. Valahogy így. Egyik nap Isten lenézett a menny erkélyéről. Szomorúan rázta a fejét a sok rossz láttán, amit az emberek tettek a földön. Jaj nekem, nem egészen ezt terveztem, mikor megteremtettem a földet. Olyan messze érzem magamat a gyermekeimtől odalent. Miért? Csak nehéz barátkozni másokkal, mikor nem tetszik, amiket csinálnak. Azt hiszem, itt az idő. Mire, uram? Ideje közbelépnünk. Előkészítsem a sereget, uram? Megleckésztetjük őket? Nem hinném, hogy egy sereget kell küldenünk. Talán csak egy valakit. Egyetlen egyet? Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Uram, ha csak egy valakit küldesz, annak nagyon erősnek kell lennie, mert rengeteg ember van odalent. Nem kell erősnek lennie. Elég lesz egy újszülött kisgyermek. Egy újszülött kisgyermek? Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Uram, ez a terv elég kockázatos. Egy újszülött kisbaba, kicsi és gyenge. Olyan emberekhez kell születnie, akik vigyáznak rá. Esetleg egy nagy kormányzóhoz vagy királyhoz. Igazából arra gondoltam, hogy egy szolgalányhoz viszem, akinek a szíve tiszta és bátor. Egy szolgalányhoz? Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Uram, látom, hogy meg akarod lepni a földet. Senki sem számítana arra, hogy egy újszülött kisgyermek jön, egy szegény szolgalányhoz születve. De mi jót tehet egy baba? Ez nem akármilyen baba lesz. A mennyek hercegét küldöm áruhában. A mennyek hercegét? A mi hercegünket? A te fiadat? Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Uram, ez túl kockázatos. A herceget elküldeni áruhában egy kisbabaként, nem királyokhoz, hanem falusi emberekhez születve. A hercegünk nem született egy házikóban, palotában kell születnie. Igazad van, nem házikóban fog születni, hanem egy istállóban. Egy istállóban? Egy büdös istállóban? Állatokkal körülvéve? Szénában? Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Uram, hogy fogják az emberek megtudni, hogy ott van? Mi van, ha nem veszik észre? Akik keresik, megtalálják, és a missziója közelebb fogja hozni hozzám az embereket, még ha valami nagyon rosszat tesznek is. Ha a herceg végzett, már semmi sem állhat ők és az én szeretetem közé. Hagyhatunk pár segítséget azoknak, akik keresik? Mondjuk a csillagokban? A csillagokban rejlett segítség? Persze, miért ne? Tehetünk az égre egy nagyot, ami rámutat. Énekelhetünk is neki? Igen, énekelhetünk. Hogy köszöntsük? Kérlek, mondd, hogy énekelhetünk. Isten belenézett a szeretetteljes szemeikbe, és a szíve megörült a herceg iránt érzett szeretetük láttán. Rendben, énekelhettek, de nem az egész világ előtt. Az fura lenne, és nincsenek királyok és kormányzók. Mi lenne, ha énekelnénk a pásztoroknak? Az egy magányos munka, rájuk férhet egy kis felvidítás. Nagyszerű, arra biztos nem számítanának. Ismeritek a történet többi részét. Egy angyal meglátogatott egy szegény, bátor szívű leányt, és elmondta neki a jó hírt, hogy gyermeke lesz, aki a mennynek hercege, aki segíteni fog a földön, hogy ismét közelebb kerüljön Istenhez. Ahogy eltervezték, a baba egy istállóban született, olyan messze egy palotától, amilyen messze csak lehet. Egy pár bölcs király észrevett néhány furcsa jelet a csillagokban. Összepakolták a cuccaikat,
és követték a csillagot egyenesen egy babához. És természetesen egy csapatpásztor őrizte a bárányait, amikor hirtelen az égen rengeteg éneklő angyal jelent meg. Erre soha senki sem gondolt volna.